Kedves nézőink, nagyjából egy hónap múlva lesz annak az előadásnak a premierje, aminek a nevét szándékoltan nem mondom ki, majd a művésznő megteszi. Nem kis feladat ez önmagában sem, mint ahogy a szerepe sem. De hát ő önmagában is érdekes, nem csak emiatt a szerep miatt. Pregicer Fruzsinát kértük a stúdióba, a Móricz Zsigmond Színház Jászai Maridia színművésznőjét. Ugye mi tekező viszonyban vagyunk, ha folytathatjuk ki, akkor köszönöm szépen, kedves művésznő. Szóval induljon ki abból, hogy mi is ez, amit próbáltok, hogyha már neked adtam ezt a feladatot. Parti Nagy Lajos fordításában Piszkavas címmel játszották ki Mittamat az országban. Mi Upor László fordításában Linne Nán szépe, vagy Linnájn szépe, vagy Linnéjn szépe. Egy létező ír falu észak-nyugat Írországban, egy fjord szélén. Már be is jelöltem a Facebookon a falut, és sorra kapom a hímző versenyekről az értesítést, meg a birka szépségversenyről az értesítést. Egy nagyon izgalmas, négyszereplős színdarab. A szerző is nagyon érdekes. Egy Angliában élő Martin McDonagh nevű 47 éves slágerszerző, azt hiszem, így mondta nekünk Göttinger Pál, hogy a ma azt hiszem a kortárs szerző közül, azt hiszem ő a legtöbbet játszott szerző a világon. Ehhez képest ne valami könnyedre várjanak szerintem, ugye? Hát őszintén megmondom, hogy nekem sem könnyű megdolgozni ezért a szerepért, mert talán nem is tudom, hogy volt ennél nehezebb karakter, amivel meg kellett birkózzak. Pedig azért megjött néhány szerepet az elmúlt pár évtizedben. Igen. Mitől nehéz? Egy anya és a lánya két központi figura, akik nagyon, tehát hogyha valaki felmegy a világhálóra, mert pedig életemben nem voltam személyesen Írországban, most a világháló ebben segít, tényleg azt lehet látni, hogy a gyönyörű smaragdzöld dombok között a folyamatosan borult és nagyon ritkán napos ég alatt nagyon elszórtan és nagyon távol vannak egymástól az épületek. Egy településen belül is. Ez a Linnéjn vagy Linnájn nevű picurka település, ez egy falu. Van egy fogadója, legalábbis amit én megnézegettem, amit ismertettek. És nagyon messze vannak a házak. Isten háta mögött. Isten háta mögötti település, és itt él ez az anya meg a lánya. Az asszony gyakorlatilag egy hintaszékhez vagy dolókocsihoz, ki miben játszhatja, hoz van kötve, és mindent a lánya intéz körülötte. A nő nem annyira idős, akár megtehetné, hogy részt venne a közös életükben, és innentől kezdve már nem mondom meg, így fejezte ki magát Göttinger Pál, hogy a belső esdeklés hangján fogalmaz az előadásról. Nem is szeretném elárulni, mert ez a McDonagh, ez egy nagyon izgalmas szerző, Hollywoodba ír forgatókönyveket. Ezt a színdarabját 9 nap alatt írta meg. Egy ilyen krakéler férfit kell elképzelni, Stingre nagyon emlékeztet, megnéztem a képét, és így fejezte ki magát, hogy ő nem él Írországban, mert akkor nem tud írni az írekről. Az összes darabja az ír közérzetről, az ír problémákról, a bezártságról, a frusztrációról, a duha jókedvről, az indulatokról szólnak, teljesen mai világban, de mégis egyfajta, van az egészben valami időtlenség, tehát nem korhoz kötött, ahogy vannak is ez a bezártság, ez a nagyon messze van egy település, hogy kommunikálhassak, nincs térerő, nem is telefonálunk a színdarabban. Tehát magyarul, akik most beülnek majd egy hónap múlva nagyjából az előadásra, egy kicsit a maguk konfliktusait is megélhetik ezzel. Hát igazából ez minden színdarabnak ez a célja, és minden színházi előadásnak szerintem, az én olvasatomban az a célja, hogy egyszer csak a nézőnek támadjon egy ilyen aha érzése, hogy ez akár velem is megtörténhetne, vagy akár az én problémám is. Tehát szembesüljön, hogy egy picit gondolkodjon túl azon, hogy érzi magát benne. És ugye négyen játszhatok benne rajtad, igen, kívül veled együtt. Kuti Patrícia, Nagyidai Gergő és Máté. És van egy olyan műfaj is, amiben te tündökölsz, és ezt szerintem egy küldetésnek is éled meg, ahol csak te vagy egyedül,
hol tartasz most ezzel a műsorral, és hol láthatjuk majd? Több előadó estem is van. Legutóbb éppen most voltam Nagykaposon, Király Helmec felett egy faluban. Mécs László Legyen világoság című versestemet Bata Hajnalka a népdalénekessel mondtuk és énekeltük. Ott szolgált Mécs László papköltő Nagykaposon, épp is az emléktáblája mellett mondhattuk a költeményeit, és az volt még csodálatos, hogy Korzenszky Riháda Tihanyi apátság főapátja tartott előtte előadást, és Gárdonyi Géza ükunokája is ott volt, tehát egy ilyen nagyon egy ünnepi helyzet volt, és ugyanezt az estemet majd december 4-én a Budapesti Vígadóban mondhatjuk, énekelhetjük el majd az Adventben, mert azért érdekes ez az est, hogy igazából az egyházi ünnepköröknek megfelelően adventi, vagy nagybőti, vagy egyéb ünnepre utaló népdalokat szokott Hajnalka énekelni. Nekem ez egy ügyem Mécs Lászlót mondani, mert sajnos kihagyták a köztudatból is, nem csak a iskolai tankönyvekből, és úgy nőttek fel nemzedékek, hogy amikor mondom a költem, hogy az ki. Tehát nem egyszer találkozom ilyennel. A két világháború között talán a legismertebb költő volt. Korzenszky atya így fejezte ki magát, hogy nem a legjobb, de a legforradalmibb a maga módján Hitlernek neki ment. Úgy, hogy találtak is 1945-ben náci íróasztal fiókokban német jegyzeteléssel Mécs László kinyomtatott verset, és hát az a római katolikus egyház erről tudott a II. Világháború vége előtt, és bújtatták is, mert különben Auschwitzban vagy Buchenwaldban végezte volna. Ismerjük meg Mécs Lászlót, akkor most ez is talán egy pici felhívás volt erre. Igen. Zárásképpen talán még egy mondat, ha valaki ebben a városban, te aztán tudhatod, hogy az elektronikus média mekkora népszerűséget hozhat. Gondolván még egy komoly életszakaszodra a szomszédodra, hát persze most ismétlik, hát folyamatosan képernyőn vagy. Most éppen befejezték, és ünnepeltük a 30 éves évfordulónkat, de fogják ismételni. Ez egész biztos. Igen. És most megint volt egy nagyon komoly tévésó, ugye ez igen. A Magyarország szeretlek, ráadásul gratulálunk. És még nincs vége. Így van, tovább jutottatok. Ez érzékelhető, hogy az emberek ezt nézi? Mert nálunk a nyíregyháza.hu-n a top 10 volt ott végig az elején a kisztikróla. Először őszintén megmondom, hogy olyan kicsit óckodtam az egésztől, mert én képernyő előtt egy-két ilyen intim beszélgetéstől eltekintve én dolgozni szoktam. Szerepet. Igen, tehát teszem a dolgomat, amit tanultam, amit kell csinálni, és egy ilyen fajta showban én még életemben nem vettem részt, és már számtalan kollégámat láttam lefagyva, tanácstalanul, és én nem akartam a sorsukra jutni. Az volt a nagyon nagy ajándék ebben a délutánban, mert egy egész délután tölthettünk ott, hogy volt egy próbajáték, és hogy a próbajáték alatt föllazultam, illetve letagadhatatlanul mögöttünk egy nagy csapat Tarpáról, Vásárosnaménből, a Kölcsei gimnáziumból, Nyíregyházáról, és ami olyan hangulat kerekedett, hogy még egyszer csak azon mertem magam kapni, hogy még jól is érzem magam. Is. Igen, igen, igen. Hát sok sikert ehhez is, a következő részhez is. Nagyon nem köszönjük. Mondtuk el, hogy ez a Magyarország szeretlek produkció volt, és igen. Nagyon jó volt. Tovább jutottunk a középdöntőbe. Magyarország szeretlek, és Leanne, Linne, hogy mondjuk? Linne, szépe, szeretlek. Talán ez legyen a végszó, és akkor köszönöm szépen. További szép küzdelmet ezen is. Köszönöm szépen.